Ahogyan arról augusztusban többször is beszámoltunk, 17-én elindult a TV-Eger új műsora, a Mi Történetünk. Ismert egri arcokkal, új szerepben, műsorvezetőként találkozhattak és a mai napig találkozhatnak a nézők, minden hétköznap este 18 óra 30 perctől. A magazin kitalálásakor az egyik fő szempont az volt, hogy minél több Egert és környékét érintő témáról értesülhessenek nézőink, szórakoztató formában, igazodva a napi aktualitásokhoz, eseményekhez. A műsorba pedig helyi kézművesek, alkotók is meghívást kaptak, végül a segítségükkel nyert sajátos arculatot a magazin. Abdul Erdei Olga alkotó októberben mutatkozott be a műsorban, számos termelő, művész és kézműves között. Akkor Fekete Bori kérdezte művészetéről és akvarell festményeiről. 2017-ben kezdődött, először a saját nevemmel kezdtem el festeni, de engem zavart, hogy a saját nevemen fut, tehát nehezen osztottam meg a képeket, és nehezen indult be, és azt mondta a férjem, hogy legyen egy ilyen fantázia nép. És ő mindig mondta, hogy te mindig leveleket festesz, Olgi, akkor ebből jött az, hogy akkor a levél, és igen, a leaf and art. Az alkotó munkáit azóta már nem csak a műsorban tudta bemutatni, ugyanis a napokban elindult a Vegyél Egrit karácsonyra Facebook csoport, ahová azok a termelők kerültek be elsőként, akik szerepeltek a TV Eger közéleti magazinjában. Az egri és természetesen a környékbeli termelők kézművesek a jelen helyzetben nagyon is aktuális összefogását a Média Eger Nonprofit Kft. Vezetője kezdeményezte. Augusztus 17-én indult útjára a Mi Történetünk című magazinműsor, és ott számos egri vagy eger környéki alkotót ismerhettünk meg, legyen alkotó, művész, népi iparművész, és ez a minimum, amivel szeretnénk megköszönni nekik, hogy segítették a műsorunkat. A csoporthoz az elmúlt pár napban 900-an csatlakoztak, bizonyítva azt, hogy az egriek számára fontos a helyi termékek előnyben részesítése, a térségünkben élő termelők, alkotók és művészek munkájának elismerése.